A hiénák mind komolytalanok. Durvák és rémesen buták. De talán mégis hasznomra lehetnek, hogyha mind engem támogatnak. Ti nélkülem senki se vagytok, csupa bűz ez a mocskos bagás. Ha csontot is rágsz, nagyon vigyázz! Nekem teljes figyelem jár, hisz látom a bamba pofádról, hogy fejedben nem süt az ész, de szólok a nagy változásról, aki úr lesz ma bármire kész. Egyre több, egyre jobb lesz a mócsink, már ma is van a holnapi hús. Én csak annyit mondok, hogy meg lesz a goncod, a helyünkbe hordod. Már sose lesz gondod, bár tudom, hogy furcsa, de nektek lesz jobb, ha egyszer majd végül enyém a trón. Hisz a jobb akkor ti nektek áll, késő hát. Nézen is vagyunk, de minek? Hogy meghalljon a király. Miért a beteg? Ostoba, meg fogjuk ölni, Szilvával együtt. Nagy ötlet! Minek a király? Nem lesz több király. Ostobák, már hogy ne lenne? Azt mondtad? Én leszek a király. Tartsatok velem, és többé nem maradtok éhesen. Igen, ez ért quid pro quo csak szolgáltok, mert mindenkit feladat vár. A jövőtök reménnyel teljes, ha majd én leszek a vezér. A lényeges nagy főszabály ez, nincs más szima, csak az enyém! Ezután igazán csoda rend lesz, ezután jön a tervszerű lény. A szigorú érvek, a jogosult érdek, az elnyomott évek itt erővé érnek. Így leszek majd remek.